Ha a szerszámokat kizárólag tiszta környezetben használják, ahol semmilyen nedvesség vagy szennyeződés nincs jelen, a rozsda vagy a korrózió nem rongálja a szerszámokat. Azonban a valódi életben ezeket olyan helyeken használjuk, ahol minden lehetséges módon támadás éri őket, és az egyetlen dolog, ami a szerszám és a károsító hatások között elhelyezkedik, az a védőfilm. Íme itt van a Bond 20 ProGuard védelemmel ellátott hadszögkulcsa, és mellette a versenytársak egyik tipikus szerszám a fekete oxid védelemmel. Mind a két szerszámot folyamatos vízpermetnek vetjük alá, és gyorsított felvétel segítségével rögzítjük az eredményt. Független laboratóriumi teszt igazolja, hogy a Bond 20 ProGuard védelme sokkal jobb a fekete oxidhoz képest, és mi most megmutatjuk önnek, hogy miért. A fekete oxid egy olyan bevonat, ami a szerszám felületén a vassal történő kémiai reakció révén alakul ki. Általánosan alkalmazott eljárás, hogy a szerszámokon és kovácsolt termékeken szürke vagy fekete színt hoznak létre. A gyártók a fekete oxiddal bevont szerszámot gyakran olajba mártják, hogy szebben nézzen ki, azonban mivel az oxid nagyon porózus, és mivel az oxidot is és olajat is könnyen le lehet törölni, nem tekinthető igazán jó megoldásnak a szerszámok védelmére. A korrózió szinte azonnal megindul. Valójában van olyan eset, hogy már akkor, amikor még ki sem vették a csomagolásból. A Bond 20 mérnökei feltalálták a ProGuard védelmet, amit kizárólag Bond 20 szerszámokon használnak. A felületkezelés azzal indul, hogy a szerszám keresztül megy egy alapos maratásos tisztításon, majd egy 10 lépéses elektrolit alapú folyamatban a kis szemcseméretű kristályszerkezetet hozzákötik a szerszám anyagához a teljes felületen. A nedvességnek és szennyeződésnek nagyon nehéz behatolni ebbe a szűk kristályszerkezetbe, és teljesen távol van attól, hogy csak valamiféle kozmetika legyen, hiszen permanens módon kötődik hozzá a szerszám anyagához. Nem lehet letörölni, mint a fekete oxid vagy olajréteget. Azt sem szabad figyelmen kívül hagyni, hogy a Bond 20 szerszámok sima felszíne és az éles sarkai megakadályozzák olyan helyek kialakulását, ahol a nedvesség összegyűlne. Ez egy fontos szempont, mert a versenytársak szerszámainak durva felülete befogja a nedvességet, és valójában felgyorsítja a korrózió terjedését. Egy független laboratórium sós permettesztet hajtott végre, és az eredmények hasonlóak voltak, mint a mi saját időmúlásos tesztünkben. Az olyan kozmetikai jellegű felületbevonat, mint a fekete oxid, nem tudja azt a védelmet nyújtani, mint a ProGuard felületkezelés. Melyik szerszámot szeretné magának?